Na sziasztok, sziasztok, nagyon szép estét nektek. Um, tudom, nem volt benne ez a stream a menetrendben, de hát úgy gondoltam, hogy még így a nyaralás előtt egy utcsó stream még belefér, meg van hozzá energiám, meg minden ilyesmi. Ja. Még fáradt vagyok, igen. De játszani meg streamelni van kedvem, szóval... Hajrá! Ott folytatjuk, ahol tegnap abba hagytuk. Ó, két mellékküldetés is van. Csináljuk meg mindkettőt. Um, igen. You! Newcomer! I need help. What's the matter? It's my assistant. She left to gather soil, and I've seen nothing of her since. I cannot concentrate one whit for fear of what might have happened. Please, I beg of you, will you go and check? I have to know. A társa elment a termőföldet gyűjteni, de nem tért vissza. Thank you. You'll be rewarded for your time, of course. Whereabouts is she? Gotan's Bales. It's on the outskirts of Lostwig. Not the safest place for an unaccompanied bearer, perhaps, but the soil there is second to none. Now go, and do not linger. Why, it may already be too late. A Lostwingnél van a nőci, akit keresünk. És felveszik ezt a másik küldetést is. Szia Glamori, szia! Mizu? Annyira cuki ez a Moogle. They even have a Moogle. I've never seen one in the flesh. Mi újság? Hogy vagy? I'm sure it's said in my father's bestiary that they live deep in the forest, and that they never reveal themselves to humans. Nectar, you say? Clive. So it would seem. That sounds painful. Jól van, örülök, hogy itt vagy. És kitartásra a munkához és a meleghez is. Ah, Clive. I trust you're settling in? Gradually getting used to the place. I'm glad to hear it. I was hoping you might be persuaded to come to my aid once more. Your services will be rewarded, of course. I don't doubt it. Seems to be the way around here. We strive to be better than those we once served. Now, as to the task itself, I am once again in need of a pair of hands to deliver sustenance to our esteemed companions. I have 3 meals for 3 Három industrious kaját kell souls. What say you? kiszállítani. I'd be happy to help. Marvelous. The 3 individuals you'll be seeking Már out are ez busying most themselves about the mire? hideaway. Azt mondják, ha kikapcsolod a You'll monitort, find akkor one by the stabilabb az entrance, another in the FPS. bunks, and the other guarding the cells. Thank you once Egy again, pillanat. Clive. Persze, priózzuk ezt is.
Never knew dung had so many uses. Hát te? Yours is not a familiar face. Are you new to the hideaway, perchance? You could say that. Well then, allow me to welcome you. I am Harpocrates II Hyperboreus. That's, Quite a mouthful, I know. Which is why everyone here has taken to calling me simply Tomes, on account of the company I keep. And what varied company. I'm a collector, you see. Not of bijou and baubles, but of stories. The history and culture of these isles have ever been a source of endless fascination to me. But alas, my days of wandering the realm in search of new tales are far behind me. And so I've taken to sharing that which I've gathered with all who might listen. Perhaps you would care to listen. Persze. I have a few new notes that might interest you. Itt lehet lore-t olvasni. I don't believe you've read this particular chapter before. De jó. Now this, I believe you will find most interesting. Magic. Aha, és akkor így related topics, és akkor itt lehet mindenfélét olvasni. Ether, az élet energia, föld élet energiája, és minden varázslat forrása. Jól, jól. You wish to study the tomes? Aha, és akkor így tényleg itt van minden, és még search is van. Wow. Kurszorra meg névlésre lehet keresni. Wow. Aha. Szép, szép. Te jó ég. Mi ez a storm? Aha, ez egy kontinensnek a neve. Oké. Hinja. Oké. You are always welcome, Clive. Úgy érzem, hogy ez nagyon tömény lehet. Hogyha ezt valaki így... Just don't have enough teams to follow every lead. Egyszer akarja az egészet elolvasni. Itt van valami újdonság? I see I'm busy here. What's saying for you, dear? Gaia Blade. De a lore is lehet tömény. Hogyha túl sok infót kapsz egyszerre. Jó, hát akkor csináljuk ezt meg. Should last you a good while. Ó, Minotaurus cucc kell hozzá. Olyat még nem ittál. Hát, és lőrét.
Azt megcsináljuk. No scratches, all right? Nem tudunk semmit sem fejleszteni. Jól van. Na szóval. Keressük meg, hogy a kajákat hova kell leadni. Could really do with a proper place to train. Oh, what I wouldn't give for some wild Mickey berries. Can I help you? Kenneth sent me. Ah, wonderful. Do you hear that? Our food has arrived. Does your appetite still elude you? Is he sick? I'm afraid so. Those no longer in need of a physicker's immediate ministrations are sent here for further rest. I tend to those who cannot tend to themselves, which leaves me very little time for anything else. Happily, Kenneth sees that I stay fed. I would be lost without the kindness of good people like him and yourself. Igen, idősekkel foglalkozik, meg ilyesmi. És nincs ideje enni, de Kenneth jó fej, és küld neki kaját. We're looking at half a dozen. They're bunksing right up. Igen, local map, aha. I can leave whenever you're ready. Ah. Back so soon? Fancied another kip in the cells, did you? Kenneth sent me. He thought you might be hungry. Zsebből elővesszük a He tálkaját. wasn't wrong. The way my gut's been growling, I'd have curls running scared. Guard duty down here can't be much fun. It's not. But sometimes folk need locking up, and someone has to watch over them. I help people sleep at night, and that's not a boast many can make. You keep yourself on the right side of these bars now, you hear me? Maradjunk a rácsok jobbik oldalán. Ah, csak a bókeeper. Ooh, something smells good. For me, I hope. It is. Courtesy of Kenneth. Főtt tojás és valamilyen kenyér. A kaja. Oh, my thanks. These birds are needy creatures. They don't like me running after the fat chocobo behind their backs. They must keep you busy. Ah, there's never a moment's rest. Probably for the best I eat down here, reeking of the staples as I do. I'd only put people off their food. And who has time to wash and dress for dinner when they've got little darlings like these to wait upon, eh? Anyway, thanks for the food, and be sure to give Kenneth my regards. I think that's everyone. I better let Kenneth know. Jó, mehetünk vissza Kennethhez. És hogy reméljük nem adja fel ránk az utolsó Kennethet. Ah, you're back. Bocsánat. All done? Wonderful. Here, your reward, as promised. Bocsi! A fact we are Tudom, proud pá! of, believe me. Azaz, Csicsú, szia, szia! Witnessed it for yourself. You have your place too, of course, as you have just so capably proven, and you will always have a place with us. Mi újság, Csicsú, hogy vagy? It's kind of you to say so. It is the truth, and not a soul among us will deny it. I look forward to all that you will bring to our little community. Most már tudom, hogy lehet téged előcsalni.
Jó szarszó viccekkel. Jól van. Durumpát nem lehet kihagyni. Ide akarunk menni. Nagyon jó, hogy mutatja. Aha. Szóval erre. Hogy vagy, Csicsu? Mizu? Someone's in trouble. Minden okés? Akkor okés. Pénteki póló ötlet. Persze. Persze, hogy emlékszem rá. Azon dolgozol? Fúj! Keep your distance, boy. Get him, boy. Over here. Stay down. Jól van, jól van. Készül a sugár meghajtású traktor. Jönnek még. Kíváncsi vagyok rá. Sick him, Torgal. You know what to do, boy. Sick him, Torgal. Get him, boy. You lose. Elnyerhet nők nem pukiznak. Ez köztudott tény. You hurt? It would have been worse if you hadn't come along. Wait, I've seen you around the hideaway. You're new, aren't you? I'm Clive. And I'm Martel. But what are you doing here? Looking for you. This is no place for a bearer on her own. I noticed that. But this soil's not going to collect itself. Then what if I gathered it for you? You could head back to the hideaway. Gyűjtjük Just exactly össze what sort of a dirt is it that you need? What I need földet. is soil. But I'd be a fool to refuse your help after what just happened. It's the good stuff you're looking for. Dark, rich, fragrant. You'll know it when you find it. Dark, rich, and fragrant. Right. Well, you should hurry back. Bohemil seemed worried enough that he might come looking for you himself. That seems unlikely, but I won't argue with you. Thanks. Soil, then. There's certainly enough of it here. Is it dark, rich, and fragrant? Na, Torga, gyere. Na. Így. Get it, boy! Igen, és a szőlő alól elvesszük a jó kis földet. Nem? Mi kiejlesztjük magunkból az étel lelkét. Az étel lelkének utolsó sóhajait. That should be enough. I better get it back to the hideaway. Hát miért pont a szőlő?
Nem tudom. Mert sző és nem lő. Durumpá. Bocsánat, ez nagyon szar volt. There you are. And? All safe and sound? Well, yes, she's standing right there. Not the girl. The soil. Did you bring it? Yes. Igen, vannak azok a Here. viccek, amiket, hogy amint kimondasz, már nem. Szóval mielőtt kimondanád, mert akkor érzed, hogy gyerekek szar. De muszáj kimondanod. Ez is olyan volt. Glorious. When Martel came home, De ki kell mondani, igen, mert benned ragad, és csak feszültséget szül. Szia Balázs, szia. Csak milyen badge van. Ó, menő. Wait, see you were never. Worried about me? Sorry to disappoint you, but the only thing he worries about is his research. But that's... That's all right. It's just how he is. And if it wasn't for him, we wouldn't be growing anything in these ruins. It's a small price to pay. Although you shouldn't have to pay it too. Did he even offer you anything for helping? Ugh. Here. I know it's not much, but it's something, at Ó, szép, Glamori, szép. Hunternek úgy köszön, hogy Jézusom. I wish I could offer you some fruit too, but you're not likely to thank me if I do. Szép. Still, we'll grow something worth eating one of these days, and when we do, you'll have first pick. Errefelé egyébként minden szuper, minden rendben van. Az utolsó stream nyaralás előtt. Holnap délelőtt nem hiszem, hogy fogok streamelni. Holnap este megyek a Rammstein koncertre. Csütörtökön pedig irány nyaralás. Csütörtökön. What do you want? Igen, végeztünk vele szombaton. Ilyen 4 óra körül indultunk haza. Harkányba. Van ott egy nyaralónk, aztán szelette kitakarítottuk. Egy hétre megyünk nagyjából. Jövő hét csütörtökön jövünk haza. Ó. És melyik az a Rux Gambit? Ezt mindjárt megnézem. It'd better all be here. You'll not find a better price than that. It'd better all be here. Köszi Zsoltika, szia! Úgyhogy gondolom várod már nyaralást. I'll be thankful you got that much. Mi az, amit itt el lehet adni? Ez Gilbug. Meg fekete vér. Ó, ilyen olajszerű cucc. Jó. És van rá külön gomb, hogy sell all valuables. Akkor gondolom csak azokat adja el, amiket... Aha. Nagyon jó. Zseni. Off you go then. And best of luck. I should probably say thank you to Gav too. Gyulán még sose voltam egyébként.
Ilyen arcade mód, meg stage replay. Érdekesek ezek, majd egyszer megnézzük. Illetve mit írt az arcade-hoz? Hogyha már a replayt megnéztük. Again and preview. Ó, hogy pontot kapunk a performance alapján. Gondolom, hogy mennyire vagyunk stílusosak, mint a Devil May Cry-ban. Na, de jó. Örülök neki, Balázs. Majd mondd, hogy hogy válik be neked. Ugye én is olyat használok. So your mind's made up, is it? We'll be moving to this area as soon as we're able. Back down memory lane, eh? Ó, jó nyíl egy házi állatkert. Clive, not since the Imperials moved in. First sign of trouble, you make straight for Martha's Rest and ask for the landlady. She's a friend of the cause. Tell her you're with Sid, and she'll help you out. Understood. A hangot... Thank you, Gav. Hát, igazából azt a funkcióját nem használom. I'm just doing my job. No need to make such a fuss. Mert... így egyszerűbb. You take care, alright? Oh, I'm crap at goodbyes. Where's Sid when you need him? Give him my regards when he gets back. I will. Na és Jill is átöltözött, szuper. Sorry to keep you waiting. Hova kell bedugni a fejhallgatót? Ready. Az oldalán van hely. Ready. Pillanat, meg is nézem. Mindjárt majd, ha így el kell utazni. De szerintem van ikonka, van ikon. Hogy USB-s a fejhallgató, azt nem tudod bedugni. Azt nem. Csak jack csatlakozósat. Plusz USB nincs rajta. Egyébként amikor mi voltunk a Nyíregyházi állatkertben, akkor a párduc, vagy leopárd, valami ilyesmi állatka játékos volt, és nekiugrott a plexinek, ami mögött mi álltunk. A másik meg fölment a plexi tetejére, szóval alulról láttuk az állatkert. Nem feltétlenül. Van nem fekete párduc. Get beheaded just for knowing a deserter. The only way out was on a mission. I see. Ó, a párduc és a leopárd ugyanaz. Oké. Afraid to go back. Fél visszamenni, Clive. I know. But I'm here now. Thanks to you. Szép. We should press on. És ugye Rosaria, ami a játék elején még nagy hercegség volt, az most már a Sunbreaki Szent Birodalomnak az egyik provinciája. Gav said the landlady's a friend. But can we say the same for her patrons? Imperials don't tend to take well to those with my mark. If anyone asks, I'm a branded soldier.
Sworn to protect my noble mistress. Bocsi, turistáskodok egy kicsit. Ja, megnéztem a cica farkát. Halló? Így. Igen, föl. Az ffxvi az lehet több. Egy ilyen szép játékban, szép játékban egyébként legyen is fotómód. Ez mit csinál? Ó! Jump back, then deliver a punishing counter. Ó, ez ilyen plusz képesség. Aha. Hát szerintem akkor egyébként ezeket fogom masterelni. De egyébként nem tudom, hogy az mit segít, hogy ha masterelem. Nézzük! Nem változott ott a csillag, csak elköltöttem rá 200 pontot. Na menjünk. Look at the fuse on this. Ilyen skorpiókok vannak, meg anti-lop. They never finished building the bridge then. After what happened at Phoenix Gate, it didn't seem the highest priority. De azokkal nem állunk velekedni, ezt a mellékküldetést pedig megcsináljuk. Az az, aki visszaad. Typical. A bloody bearer. Just when I thought my luck had changed. Mire gondolsz, Csicsú? Still, Anti-lop. Ja, hogy anti-lop. Szóval nem antal-lop, hanem lopa... Igen. Így is lehet értelmezni, hogy ő visszaad. These blasted birds must have caught a whiff of my cargo, and now they've got me surrounded. And it was running late as it was. I've got something special needs delivering before the rest, but I dare not leave my cart untended. You couldn't run it up to Martha's Rest for me, could you? Needs to get there quick, mind. Jó. Csináljuk meg. Fine. Ez ilyeneket olyan szívesen becsicskítanám egyébként. Here. You hand that to the stable master and no one else. I'm owed a little something for it. If he gives it to you, pass it along to your master by way of thanks. Be off with you then, and don't go taking any detours on the way. No mindegy. Kis csokobók felborították a szekerét. Gyilkos méhecske. Antilopokat kikerüljük. Ott loot, ott loot. Az ott mi az ott, ez az állatka? Over here. Get him. There, boy.
Ez jó szar volt. Don't let them get away. Elsivatagi ugrógenyó. 2 csipetnyi mágikus hamu. Hello, nekem a lootod kell, a loot kellene, ami ott van előtted. Köszi. Ott egy láda. This won't be easy. Aha. Szóval valószínűleg így rohamozni fog. Igen, így. Keep your distance. Garuda, lend me your strength. Stagger! You know what to do, boy. Get him, boy. Over here. Don't let them get away. Jó sok HP-je van. Egyébként már kezdek el egész jól belejönni az irányításba. Ja, az Jill volt, jól van. Úgy. Most már lehet a stagger. Most találkozok először ezzel a bikával. Aha, picit morcínje! Mindjárt megvan egyébként. Jó, igen, és amúgy basszus, ne harc közben olvasom a csetet, ugye? Ennyi! Kapta. Ó, adott fekete vért. Szóval, láda. Igen. Hát ha Jack csatlakozós, akkor simán. Arra már nincsen megkötés. Szia Enci! Szia! Mizu, hogy vagy? Ha Jackes, akkor akkor minden szuper. Minden szuper. Minden szépen szuper. Oké. Jó. Oké. És hol láttam azt a lootot? Na mindegy. Mizu Enci, hogy vagy? Ja igen, és azt a hidat nem fejezték be. Elvileg. De egyébként, hogy a francba tudnak... Hogy a francba tudnak ilyen hidat építeni? Az nem fér a fejembe. Igen, ott láttam lootot. Jó, mindegy. Ja, én is értem azt a badge-et. Így most már nem Végtelen.
stable master. I was asked to deliver this to you. Ó, random This is for kaptad me, te is. right enough. Wow. Not sure what some bearer's doing bringing it to me, though. Where's that fool of a peddler got to? He couldn't come himself. His cart's surrounded by wild chocobos. Sounds about right. He'll have it full of Gizal greens, no doubt. Crammed with him, if I know him. Bocs, Jenci, próbálom visszafogni magam, jó? Chocobos go mad for them, don't they? And if you forget to seal the cart up tight, the smell gets out, and birds come running from miles around. Don't get me wrong. Oké, de mi az a szuper They're a ultra fine kombó? investment for a savvy merchant, 2023. especially in these parts. But you can't get greedy, as our mutual friend is learning the hard way. Still, I got my wares, and that's all that matters. Be sure to pass your master my regards. Akkor irány a főküldi. Eddig Genci nem maradtál le sok mindenről, megcsináltunk 3 főküldetést. Vagy melléküld... Oké. Megcsináltunk 3 mellékküldetést. I wonder if Martha is as friendly as Gav claims. Let's go and find out, shall we? There he goes to Eastpool, leave him in the pond. Szedtünk szőlőföldet, kihagytunk 3 kaját, megmentettünk egy csajt, utána összeszedtük a földet. Nem azért, hogy a csajt elföldeljük, ez nagyon fontos. Most meg elhoztunk egy fadobozt a Stable Masternek, Istálusnak. Excuse me. Would you happen to be the landlady? Depends who's asking, and why they have an Imperial bearer with them. For protection, which hopefully won't be needed. If you can advise me on the safest route to the west. It's your friend here I'd be worried about. Bearers don't have an easy time of it in Rosaria. Even a Stratton lad like him might attract the wrong kind of attention. And if he gets nabbed, it ain't likely to end well for you either. Then we'll just have to stay out of the malicious way. Gav said you might be able to help us. Follow me. Mondtuk, hogy Gav mondta, hogy talán segíthet nekünk. Sorry for before. Can't be too wary of strangers asking questions in our game. I'm Martha, an old friend of Sid's. He said he had high hopes for a bearer who joined recently. I expect that's you. So, where is it you're headed? For Phoenix Gate. We have questions that need answering. Is that so? Well, if you want to avoid the garrison, the road through Eastpool's your best bet. Or it would be, if the bridge hadn't collapsed. A right bloomin' nuisance it is. We've had no trade with the village for weeks. I did ask our Hetek óta to take a look at it. nem tudnak kereskedni a másik faluval, Eastpool-lal, a híd miatt. Do you think something might have happened to him? Fingers crossed he's just taking his time. The alternative don't bear thinking about. We'll find him. And make sure he's safe. We both need that bridge repaired. Your carpenter sounds like the man to do it. I see why Sid's got such a soft spot for you. If you could, I'd be in your debt. You said that he went out on a job? Right.
He went down into the marshes to check on another bridge, the one by the Fallen Gate. The marshes were dangerous at the best of times. We should hurry. There's a ladder to the side of the gate. That's the quickest way down, if you've a head for heights. His Imádom name is ezt az Bernard. accentust. Should you find him well, tell him Martha sent you. Ahogy And that beszél he's az a wanted at nőci. the bridge to Eastpool. Zseniális. Witcher 3-ban vannak még jó akcentusok. Let's find that ladder. Vagy tájszólások, vagy kinek hogy tetszik. Very good to Eastpool. Here's the gate. And that must be the ladder. Ah, itt. Igen. I don't care what your orders are, Brandon. Get away from me! What was that? It came from under the bridge. Come on. Ah, de jó. There he is. Hold on, we're coming! Give them all you've got, boy. You know what to do, boy. Over here. Get him, boy. You know what to do, boy. That's enough. Oh. Get him, boy. It's over. Meg is van. Ta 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 ta. Vagy mi a zene ilyenkor? Thank you, my lady. You saved my life. Not at all. You're Bernard the carpenter, yes? I am. I didn't realize my name was known so widely. I'm a friend of Martha's. She asked us to come and find you. Well, I'm very grateful for it. I just finished checking these piles when I turn round. I see a gang of slavering monsters looking to feast on my flesh. If you hadn't come when you did, I'd have been snipped into strips by now. We're just glad you're safe. Why, I best go and give my regards to the landlady then, eh? Actually, she asked that if we found you, we should beg you make haste to repair the bridge to Eastpool. Of course. I said I'd take a look at it, but it clean slipped my mind. I'll head up there straight away. Na, megy és befejezi a hidat. Van egy szösz a monitoron, és idegesít. The trusses are still sturdy. It's just a matter of replacing the stringers and relining the deck. I'll have it done in no time. Thank you, Bernard. Ja, most We were nem hoping to látszik. take the road to Eastpool Amikor ourselves. teljesen fekete volt We're a very grateful képernyő, for akkor your help. látszódott. And sorry for asking this of you after what you've been through. I owe you my life. Fixing a bridge is the least I can do. Thank you, my lady. And you too, son. You're with Sid, ain't ya? Me and him, we go way back. Not as far as Martha, mind, but far enough. I see. Well, I best get cracking then. You go and let Martha know I'm all right, and she'll have her bridge back soon enough. We will. The bridge will be fixed when it's fixed, right? I hear the levies are due to go up. Do you like that? Oh, there's plenty more of that. Ah, you're back. What happened? Did you find Bernard? We did. He's fine, and he'll have the bridge to Eastpool repaired soon. Well, thank the founder for that. It was lucky we found him when we did. The creatures out there are not to be trifled with. It's the Blight's fault. They'd nothing to eat in the north, so they come down here hunting for food. He can't keep going out alone.
I'll have to arrange a guard for him. But anyway, thank you. I don't have a lot to offer in return, but you're welcome to rest here until the repairs are finished. We'd be delighted. No, ez is megvan. És felajánlotta, hogy itt tudunk pihenni. Can I get you a drink or anything while you wait? Flagon of Imperial Gold, perhaps? Tastes like swill, but it'll slake a thirst. No, thank you. I prefer the truth. About why there are so few bearers around here. Yes. There were more of them when we were young. Far more. Kevés What is the Empire's doing? Have they been sent away? A hordozóit megbélyegzett. They have, aye. Either to the Legions or Oriflamme. Seems the miners at Drake's Head are having a hard time keeping up with demand of late, so the bearers make up the shortfall. Time when they used to dole out crystals like sugar plums, even down here in the provinces, but not anymore. Mindjárt mondom. Nowadays, they'll jump at any excuse to confiscate our bearers so they can be put to work elsewhere. I always knew the Empire treated their branded like shit, but after seeing it with my own eyes, well... Ah, dear! Congratulations on the new arrival. Gratulálok a gyerek Have you got the little születéshez. laddie with you? És hol a kisgyerek? Egy hordozó volt. Hosszú 9 hónapig You gave it to the constables then. Just left it at terhes volt vele. Let them deal with it. És már le is adta a helyőrségbe. Been wanting it gone since the moment I found out. És alig várt a nő, hogy megszabaduljon a saját gyerekétől, csak azért, mert mágiával bírt. És az a kiskölyök még nem akarja elhinni, hogy hogy az tényleg az öccse volt. Ennyi idiótát, basszus. Unbelievable, isn't it? Bearers may have been looked down on back in Archduke Elwin's day, but they were still human beings. Now they've fallen so far, a beggar wouldn't spit on them. Elvin főherceg idejében, ugye apánk idejében oké, hogy lenézték a hordozókat, de legalább emberszámba vették őket, viszont most már a koldus sem köpne rájuk. Ez nagyon durva, basszus. Csak azért, mert hogy varázselővel születtek. And I'd have you see it. And we'll see it at an abbey. Úgyhogy az apátságban van valami, amit látnunk kell. Tell him Martha sent you, and he'll show you what I mean. Understood. Na és azt akartam mondani, hogy ugye beszélték, hogy ebben a faluban nagyon kevés a megbélyegzett, vagy hordozó, a bearer, és hogy ez miért van. És Márta elmondta, hogy a birodalom elviszi a hordozókat, a bearereket ide Oriflamméba, ez a főváros, mert hogy itt van mellette az anyakristály, ahol van bánya, és itt bányásznak. Ugye kibányásznak az ilyen kisebb kristályokat, amit a úgymond átlagember használ.
was good, honest work. Szóval például egy ilyen kis kristály a nagy kristályból jön. Wow. Ez meg itt vizet csinál. Az a kristály. És úgy van. Ó, most nem kell. Itt le tudunk menni, nagyon jó. Remélem, Ence, azért most jobb napod volt, mint korábban. And assumed it was best for all concerned. I know, but for a child to be blamed, to be hated by its parents through no fault of its own. We knew nothing of what it meant to be born that way, did we? No. És hogy már magát a csecsemőt gyűlölik a szülei olyan dolog miatt, amiről egyáltalán nem is tehet. És hogy ez mennyire durva. Az egy bluebird. De hát... úgy néz ki, mint egy csokobó. Csak kék és zöld. De menő? Nagyon menőn néz ki. Gyere ide. Die. To die, meg. Yes, to die. There's the Abbey. Bocsánat. What darkness awaits us within, I wonder. Let's go and see. Merre kell arrafele menni? Jól megmondtam. Tudom, arrafele. Itt is vagyunk. Good day to you. I'm afraid the Abbey is not open for public prayer. May Griga go with you? We came to offer a donation. From Martha. Igen, Mártától jöttünk. És hoztunk valamit. I see. Then please, follow me. Ez is erős rész egyébként. I never want to die. Please, Father. Something for the pain. I beg you. The light.
fate. I don't want to die alone. It's all right. I'm here. Who are these people? Martha's bearers. She entrusted them to my care, that I might ease their suffering. To the extent that I can, for the time they have left. Tiszta fehér a kezük. A lábuk kristályos. The curse has taken them. All of them. As it does every bearer forced to use their gift. With each draw on the ether, their bodies petrify, till all that remains is stone and pain, and so they are cast aside. There is nothing... Minden bearernek ez a sorsa, akit kényszerítenek, hogy használja az erejét, illetve akik túl sokat használják az erejüket. Minden használattal kikristályosodik a húsuk konkrétan, és kővé válnak. Ja, az anyag nem vészel, csak átalakul. Igen. És mint borzalmak, kínok közt halnak meg, és már úgymond kidobják őket az emberek, mert hogy már nincsenek a hasznukra. És az apát meg Márta befogadta őket, és kicsikét elviselhetőbbé akarják tenni az utolsó óráikat. Either Martha or I can do to change that. But we can at least strive to make their final hours a little more bearable. Have faith, my son, for you shall rise again and find the happiness denied you in this life. Thank you, Father. I must offer you my own thanks for the medicine you so kindly brought. Now their final moments may be moments of peace. Én fájdalomcsillapítót hoztunk, vagy valami ilyesmit. Igen, játék Dark Fantasy. Pray tell her that 2 more have succumbed. És mondjuk meg Mártának, hogy 2-en elmentek még. Hát ja. Dark Fantasy már csak ilyen. Dark. We should get back to Martha's Rest. Yes, we should. És vissza Mártához. Szoró-wise. Kikövezték az utat? Mire gondolsz, Gramoli? Ez csak egy morbid poén? Majd kővé váltak és azért?
Ja, fekete humor. Aha. You ain't pulled that sword from its scabbard. Azt hiszem... nem erre. If it weren't for that mark. Állít fel. Ah, you're back. Thanks for taking care of that. The abbot had a message for you. 2 more have succumbed. I see. Come upstairs. So, now you know, eh? I've seen plenty of bearers die on the battlefield. But never Sok like beárát that. látott meghalni a harcmezőn, de így még soha. És mindez csak azért, mert hogy másnak születtek hatalommal, ami nem lehet az embereké, így elnyomják őket. And so you lend Sid your strength. What little of it I have. Used profits from this place to buy the poor buggers. So when the abbot told us the bearers were yours... Oh! Aye, they're my property. At least by law. És ami bevétele van ebből a helyből, azt arra fordítja, hogy jogilag megveszi a bearereket. But it's not all doom and gloom. Bernard's finished fixing that bridge for you. You can carry on to Eastpool now. Jól van, Gila, majd ezt szépen megmondtad. Köszi. Well, I wish you luck. Thank you, Martha. Oh, I almost forgot. Sid and I have other friends in Rosaria. Igen, kaptunk még egy badge-et. Sealed. Lassan olyanok leszünk, mint a kis cserkészek. Tele leszünk ilyen jelvénnyel. You were right, Sid. It really is them. Lord Rosfield and Lady Warwick have come back to us. And long may they stay. Oh, Sid. Sid? Így akarja. Ah, Clive. You're not where I left you. Hurt your hand. Ilyet láttunk az apátságban. With 1,000 little lightning bolts. Can't fling them around the way I used to. Think of it as my decoration for long service and exemplary misconduct. Igen. Hasonlít a kard egy koi ponthoz. Thank you, Sid. For everything. If you want to leave, that's your lookout. I'm sure you'll have a long and happy life together if you stay out of my way. Sid! Biztos vagyok abban, hogy hosszú és boldog életetek lesz, ha nem kerültek az utamba. I knew a girl back in the day. She was a slave to her fate, just like you. I wanted to save her. For a while, I even thought I could. But just because you think something doesn't make it true.
Sid. Most beszél Benediktáról? I'm no savior. Just a conceited old fool. I talk about people forging their own futures. But instead of handing them the hammer, I beat them with my own. And if no Szép brother volt, wants to Gramodi. listen to what you've got Szép to volt. say, you might as well keep your gob shut. But Clive, I will say this. You're not a monster. You're the same man you've always been. Nem most szörnyetek. Accept that, and you may yet escape your fate. My fate. Fogadd el ezt, és elmenekülhetsz a sorsod elől. Look, lad, you've had a hard life. And I don't see it getting much easier. Nehéz életed volt, és az valószínűleg nem lesz könnyebb. You might not be able to save anyone else. Lehet, hogy nem But tudok at más the very megmenteni, least, you can save yourself. de te megmentheted önmagadat. I'll try. And Jill, I'm sorry we didn't get a chance to talk, but I trust you'll take good care of the boy. Yes, I will. Is that the last of it? Aye. We best head back then. Wouldn't want to keep Nan waiting. Ta-ra then. Na hát, elváltak útjaink Sidtől és a rejtek helytől. Igen, ez ilyen szarpoénokkal teli nap. Enci legnagyobb örömére. Make for Eastpool. Egyébként annyira vicces, hogy tényleg csak ilyen néhány száz, az az Y, azt gondolom yardot jelent. Hogy így 500 yardra van a izé. Az ami nem tudom mennyi méterben. De akkor mondjuk 500 méterre van a hely, de úgy beszélnek róla, mintha ilyen rohadt messze lenne. Then we shall have to keep our wits about us. Ja, melléküldetés. Na jó. Fúj, hagyjátok abba ezt az undorító hangot. Give them all you've got, boy. You know what to do, boy. Hogy? Undorító pókok. Fúj. You there, over here. Igen, te mit szeretnél? Excuse me, I'll use that blade of yours. Curse my luck, I'm branded. No time to haggle with whoever holds your leash. Wait, that's the slumbering chocobo you're wearing. You and the Marfors, are you? Good. She won't begrudge me the use of you then. Not while there's wolves about. We tried dealing with them ourselves. Made out baked, think we might swoop in and slaughter the lot. But we didn't expect the pack to be quite so bloody big. I expect the blight drove them here. They must have fled their homes for greener pastures. We'd hoped empty bellies might make them easy prey. We'd made them mean instead. Martha's no fool, so she must see something in you. Do us a favor and get rid of them, will you? Farkas problémái vannak. Right. Persze. I suppose those wolves pose a threat to everyone. Aye, that's what I'm talking about. I'd wager the greedy bastards are still over yonder, finishing off our bait. When you've seen to every last one of them, go and speak to my friend over the bridge. Bryce, his name is. He'll want to know if it's safe to come across. All right, off you go then. Beast against beast. Oké. Jaj, megtorgaltam őket. Meg lettek torgálva.
Wow, Jill, az szép volt. Let's make this quick. Give them all you've got. Stay down. Get him. There, boy. Ez szépen mellé ment. Get him, boy. Get him. Get him, boy. Over here. Oh, szép erő volt. Don't let them get away. It's over. I'm gonna find this Bryce and let him know the road's safe. Kész is van. És arra ott mi van? Nem. Wonder how long that bait will last. You, Bryce? What's it to you, bearer? Your friend asked me to get rid of the wolves, so I got rid of the wolves. You'd have me believe a single bearer slew the entire pack. Then again, if you didn't, you wouldn't be on this side of the bridge. Bugger me, you're a tough one, aren't you? Igen, Jill-lel jégre tettük a farkasokat. You wily bastard. I never thought to pit beast against beast like that. You served us well, bearer. Be sure to pass our thanks, true master. 1000 pénz. Jól van. Meg egy kis crafting materiál. Kardot néztem, hogy nem néz ki valami extrán. Look, the windmills. That must be Eastpool. Ott van Eastpool. I remember coming here with Lord Murdoch when I was young. This area seemed a very different place back then. Emlékszik, hogy Lord Murdoch-kal, ugye ő volt a főparancsnok, aki tanította az elején, képezte. Meg hát ő volt ugye a hadsereg főparancsnoka, hogy vele együtt jöttek ide. Quiet, isn't it? Yes. You're Clive Rossfield. It's me, Hannah, Rodney Murdoch's wife. Lady Hannah. És ő a főparancsnoknak a felesége. Oh, I knew it was you. You haven't changed at all. The Lord Marquis and Jill too. It's so good to see you both again. Oh, de aranyos. It's good to see you too, Lady Hannah. If you have time, you simply must come back to the house. I haven't much to offer, but what is mine is yours. Vendégül lát minket. We should be delighted. Sejtem, mire gondolsz, Gramory. And you have been wandering the world ever since. I can well understand fleeing from those iron blood brutes.
But oh, to take to the road at such a tender age. Milyen fiatalon, milyen életünk lett. Milyen élete lett Jillnek. Hogy harcolnia kellett. It wasn't easy, but we survived, and now we're back. It's wonderful to see you safe and well, Lady Hannah. Do you think you will stay here, in Eastpool? Rosalith still enjoys the Mother Crystal's blessing, does it not? You could always move. This house holds a lot of memories for me. És nem akar elmenni innen, mert túl sok emlék köti ehhez a helyhez. Not that it matters. The capital is closed to civilians, by order of the Duchess. Or should I say, Her Imperial Majesty. Fővárosba, Oriflamméba nem mehetnek. Heralded a great many changes here. Ugye Rosalithba nem mehetnek a civilek. Oh, forgive me. I didn't mean to... Please. There is nothing to forgive. Would my mother not make an exception for you and your husband? Surely she would not refuse the Lord Commander. Clive. You haven't heard then. Azt kérdezte Clive, hogy az anyja, ugye, aki most már ő császárnői felsége, azt hiszem. Azaz korábban ugye hercegnő, szóval, hogy ő nem tenne kivételt Lady Hannával és a Lord Murdockkal, ugye a korábbi főparancsnokkal, hogy jobb helyre költözhessenek. Rodney passed away on the night of the fire. Rodney meghalt a dűzben, a Lord Murdoch Phoenix kapunál. I'm sorry. Clive ölte meg. My poor child, you look pale. All this traveling must have taken its toll. Sápadnak nézünk ki biztos az utazástól. We can talk later. Pihenjünk, aztán később beszélünk. De az annyira durva, basszus. Nehéz lehet Clive-nak. Are you sure you don't want to sleep inside? Nem akarunk bent aludni. Not after what I did. Azok után, amit tett. Lady Hannah said she would prepare a change of clothes for you in the morning. Új ruhát She really has been very kind. szed elő reggelre, Lady Hannah. Years of killing. 13 év gyilkolás. 13 years. Without the faintest glimmer of hope. 13 év a remény legkisebb. It was only Joshua that kept me going. I Jelenünk. swore that I would avenge his death. That I would kill his killer. Csak Joshua Gave my life any meaning. élt a bosszú, tartotta életben az adott célt az életének, és azt mondja, hogy de én voltam az, aki megölte Joshuát, és Murdochot, és mindenki más. And Murdoch and all the others. Then why the hell am I still breathing? És mi a fenéért lélegzek még? I ask myself the same. Jill is ugyanezt kérdezi önmagától. When I fought,
Amikor ő harcolt, százak haltak There meg. were so many bodies. So many lives cut short in their prime. Fiatal életek That múltak day el. in Dalmacia, És az nem Dalmákiában. I wanted to join them. I wanted it Csatlakozni all to end. akarta hozzájuk a holttestekhez. Azt akarta, hogy vége legyen, mert meg nem bírtatta tovább. Better to be just another body. I'm sorry. Do you remember that night on the balcony? When we looked up at the moon? Emlékszel arra az éjszakára az erkélyen, amikor felnéztünk I a said a holdra, prayer to Metia and that prayer was answered. és Jill imádkozott? Hát persze, hogy emlékszünk rá. You came back to me. The heavens must have a plan for us. Visszajöttél hozzám, szóval a mennyieknek biztos valami tervük van velünk. We should get some rest. Hát igen, ha az erőt nem tudják uralni, felemészti az embert. Meg a sok ölés is. Clive. Sok gyilkolászás. Sleep well. Hát igen, milyen morális döntés lehetett Jillnek, hogy a szerettei vagy több ezer ember. Igen, nagyon-nagyon kemény. Nagyon durva így ezekbe belegondolni You look just egyébként. like Elwyn did when he was your age. How did you come to have some of my father's old clothes? Ez Elwyn régi Before ruhái. Elwyn became Archduke, our families would often summer together. He and És Rodney were like mielőtt brothers. Elwyn főherceg lett, ugye, apu, azelőtt a családjaik sok nyarat együtt töltöttek, és a Elwyn és Rodney olyanok voltak, mint a testvérek, These clothes have been in a wardrobe for years. és évek collecting óta cobwebs, a along with everything else. szekrényben volt ez a ruha. A végre rozáliai ruhában. I'm very grateful for them. And sorry for depriving you of your memories. Not at all. It's what your father would have wanted. Igen, Glamori az meg a másik. Egész Iron Kingdomot elpusztíthatta volna Jill, és szabad lehetett volna. És hát legalábbis kitörhetett volna abból a fogságból, de nem tette. Thank you, Lady Hannah. Yes, thank you. You've been most kind. No, I should thank you. It may only have been for a short while, but seeing you again took me back to happier times. Fare you well, my lord and lady. And you, Lady Aha. Hannah. Köszi. Nem tudom, hogy mitől akadt. Én mondjuk elég meg a gépem, igen. If we follow the road to the north, it should take us all the way to Phoenix Gate. Let's go. Na, új ruha, új kard, új minden. Fel is vettük. Azt szerintem igen. De nem tudom, mennyi HP-m van. Jó, mindegy. You? So
Those are Elwyn's. By the flames. You're his Ő is firstborn, felismert minket. Clive Rosfield. You're mistaken. Oh, you can't fool me, my lord. Nem You're the tudjuk very őt image átverni. of your father. And that would be true even if you weren't wearing his Pont úgy nézünk ki, mint apánk. The self-same garments Hannah was keeping for you, if I'm not mistaken. She always swore that she would never part with them until the day Elwyn's sons returned. And now that day has come. Why, you'll be able to take your bearers back as well. My bearers. És hogy a bearereinket visszakaphatjuk. Forgive me, Master Mayor. I was a child when last I came A to Eastport. polgármester. I didn't recognize you. Oh, I'd be surprised if you recognized anything at all. Much has changed since Rosaria fell to the Empire. Not least for the bearers, who once served her noble families. Hát sok minden megváltozott. Mióta birodalom elfoglalta When the Rozáliát. Ironblood sacked Rosalith 13 years back, many who lost their masters fled here in search of sanctuary. És sokan ide jöttek. The plan was to send Miután them az home Iron Kingdom once we won back the megszállta a capital. fővárost. Then the Imperials arrived. Rosaria became a province of Sanbreque. The duchy was dissolved, and they no longer had any home to return to. Back in your father's day, any bearer who lost their master became a ward of the duchy. We'd hand them over to the sheriffs, and they'd be assigned a new position. But when we saw how the Empire treated their branded, we knew that wasn't an option. Hát ugye a birodalomban hívják őket brandideknek, az ilyen megbélyegzetteknek. They're yours by right, Lord Rosfield. Jog szerint a miénk. Bequeathed you Miénkünk. by your late father. And they'd be better off serving you than hiding here. Indeed, many of them used to serve your house, and still considered the Rosfields their masters. I'm no one's master. Not anymore. They wouldn't be safe with me. I understand. You'll forgive an old man his fanciful notions. Been daydreaming for too long. But still, I would ask a favor of you. A small mercy. If it is within my power. One of the bearers is an elderly fellow who still swears absolute loyalty to Archduke Elwyn. I don't ask that you take him into your service. Only that you Van egy öreg bearer, akit meg kellene látogatni. that Elwyn's son still lives, and that he's as fine a man as his father ever was. Mert hogy ő még mindig hűséges a Rosfieldekhez. He sits by the well most days, watching the people go about their business. If you could show him your face, I would be most grateful. As fine a man as my father. You're not so very different, you know. Especially dressed like that. Come on, let's go and meet that bearer. Mintha dörgött volna az ég. He's not here. Well, I can't leave without meeting him. I've let the mayor down once already. It would be cruel to disappoint him again. Right, let's ask around. Someone must have seen him. Ez egy nagyon jó kérdés, Glamori. Szerintem elemhez kötött.
A tetkusok képessége elemekhez van kötve, vagy mindenféle elem alapvarázslatait tudják használni? Ez a nagy kérdés. Bár... Ez egy nagyon jó kérdés egyébként. Nekem még egy ilyen ötletem van egyébként, ezen már gondolkoztam korábban, hogy attól függ, hogy melyik területről származik, hogy mondja, hogy így a kristályok szerinti cucc. Itt tűz, ez a sötétség, de annyi kristály meg nincs. Hogy van? Nincs annyi kristály. Ha jól számolok. Rozáliában használtak szélmágiát, szóval eztem off. Megvehették másik területről. Meg igen, Rozáliában használtak földmágiát is, és akkor mondjuk őket a Dalmák köztársaságból vették meg, mondjuk. De ja, ez így nope, nem jön ki a matek. Akkor kéne szél. Jó, vegyük ugye a dominánsokat. Nincs annyi kristály, ahányféle domináns van. Tehát kéne a szélnek, például a villámnak, a jégnek. Ez mindjárt 3. 1, 2, 3, 4... Ja, 5. Velud. Öt kristály van, 8 domináns, tűznek van 2, akkor az 7 domináns. Ja, ez jó kérdés. Mármint úgy 7 domináns, hogy 7 féle elem. Bahamut, fény. Ő a Warden of Light. Odin pedig a Warden of Darkness. Ő mondjuk itt világítani tud, vagy nem tudom. Mármint hogyha bearer szinten lenne. Well now, unfamiliar faces. What brings you to Eastpool, travelers? We're looking for an elderly bearer. You wouldn't happen to have seen him, would you? Ah, you mean the old boy who always waits by the well? Yes, that's him. What business do you have with him, if you don't mind me asking? You're not from the capital too, are you? We are, in a way. Well then, it's a pleasure to meet a fellow Rosalithian. I was born and raised down Market Street, and never would have left if Archduke Elwyn had survived the fire. It wasn't the same when the Duchess took over, though. All the beatings, the evictions, the levies going up and up and up, even as the blight took half the harvest. Oh, listen to me, telling you what you already know. I'm sorry. De egyébként, hogyha majd esetleg visszamegyünk az a történetmesélős fickóhoz, akkor megnézhetjük, hogy mi van a bearerekről. Itt van. Igen, a person with the power to cast magics without a crystal. In Valister, men and women who awaken as bearers are enslaved. They are mined with a brand upon their cheek and use the stools, a cheaper alternative to the scarce and precious shards. Aha.
Szóval egyébként ezek a kristályok drágák és ritkák. Okay. This system of slavery has persisted for centuries and has become so ingrained in Valisian life that few take pity upon the bearers' plight, seeing them as less than human. Aha. Erről nem ír, hogy milyen erővel születnek. Hogy elemhez kötött vagy mindenféle alapot tudnak. I'm looking for a bearer, an elderly fellow who used to serve the Rosfields. Have you seen him? Ah, that old loon. No sign of him today. Funny, he's usually down by the well at this hour. Mondjuk, ha azt vesszük... I'm sorry? Oh, he worked in the kitchens at Rosalith Castle back in the day. Eszközök, akkor az embereknek jobban megéri ugye egyet menni, aki mindent tud, mint akkor most akkor egy embernek legyen 5-6 bearere. Meg föllázadhatnak. Thank you. We'll keep looking. Mondjuk most vannak 5-en, egy háziasszony ellen, hát... Hey, hold on a mo. Young Patrick, the chocobo keeper, might know where he is. He's taken the old bird under his wing, so to speak. He'll be in the stables. You should go and have a word with them. Patrick the chocobo keeper. Thank you. We will. Szóval azt mondanám, hogy... Sorry, Jill. Making you do all this in my stead. It can't be helped if we're to keep up the pretense. Come on, let's head for the stables. Ja, azért beszél Jill Clive helyett, mert hogy Clive-ot nem veszik ember számba. Oké. És hogy a látszatot föl kell tartani. Igen, szerintem azért. Meg van fiatalabb, erősebb. Ez is durva lesz, amit mondok, ha picit belegondol az ember, de lehet, hogy a külső is számít. Hogy mondjuk valaki vonzóbbat vesz, és nem csak a varázs képességeit használja, például. Where the bloody hell's he got to? Excuse me, but is something the matter? It's this bearer I've been minding. I take my eyes off him for 1 minute and he disappears. He's not in his usual spot by the well, nor anywhere else in the village. You must be Patrick. I am, but... And this bearer you're looking for, he's an elderly man who used to work in the Rosalith Castle kitchens, yes? That's the fella. How do you know all this? I've never seen you in Eastpool before, but you seem to know the place better than I do myself. So that's how it is. Well then, if you're acting under orders of the mayor, you're on about to help me find him. He's been losing what little sense he had left of late, saying the sheriffs are coming to collect him and that he needs to go back to the castle. I was supposed to watch over him, keep him out of trouble. But if he's walked out on us, there's not a lot I can do. Understood. You keep searching here, we'll look for him outside. Thank you. I'm in your debt.
Ez is egyébként milyen mellékküldetésnek hat. I hope he hasn't wandered into trouble. Let's just concentrate on finding him. Keressük meg az eltűnt fickót. Egyébként kíváncsi vagyok, hogy fogunk-e találkozni azzal a bearerrel, aki elejtette az almát. Még a játék elején. Mert amúgy nem hiszem, hogy ő lenne az, mert ő nem volt olyan öreg, mint ez a fickó. Mármint értitek, így arányaiban nézve. Look, there's someone over there. It might be him. We should hurry. Hát nyilván Glamori, nyilván. És egyébként annyira rohadtul bizonyítogató az, amit mondott Márta kocsmájában az az anyának nem nevezhető véglény, hogy egyből leadta a kisbabáját, amint meglátta, hogy bearer. Oké, igen, hogy 13 év telt el, de szerinted az ő? Hogy van erről hivatalos info, hogy ez a csávó az? Vagy bácsika? That's it. Are you all right, my friend? Come on. Let's go home. Your Grace, you came for me. I waited for you so long. Francba. You finally came. I'm not who you think. Clive. Igen, most itt nem kell tagadni. Yes. Pray forgive my long delay. It's nothing, Your Grace. I prayed to the Founder that you would come, and at long last, he answered. Will we be returning to the castle, then? There is still a place for me in the kitchens? No, my friend. We will not be Ja, returning semmi baj. Tök jó, hogy beszélgetünk. I'm on a very important expedition. One which may take some time. Could you wait for me in Eastpool until my journey is complete? Sokkal jobb az, hogyha egy ember él, mintha órákon keresztül teljesen csend lenne a cseten, és senki nem írna. Az egyébként sokkal demotiválóbb, mint a nézőszám. Egy ilyen kis behind the scene info. Thank you, both of you. Hogyha csak tész, akkor csak tész, de tök király, hogy beszélgetünk. Ha nem örülnék neki, akkor nem streamelnék. Akkor csak magamnak végigjátszanám, aztán ennyi. Érted? Igen, ott már látni, hogy halnak el a fák. Jön a blight. If it weren't for Lady Hannah selling half her worldly goods to provide for the few of us who stay behind, we would long since have starved. We want to keep the bearers safe here, we really do. But unless a miracle happens,
we won't be able to spare a crust of bread to share between them soon enough. Is it really that bad? So bad, I even petitioned the Imperial garrison to take them. But when they found out where they'd come from, they damn near spat in our faces. Ducal dogs, they called them. Enemies of the Empire. I know a man named Sid, who would gladly give a home to any bearer in need of one. Igen, én is előrébb tartok. As soon as I return from Phoenix Gate, I'll speak with him. Thank you, my lord. Will you be passing through Eastpool on your Martin way back? kb. 2 vagy 3 streammel korábban volt ott, ahol én tartottam Nyeneszájnál. Azóta nem néztem, csak így bele-bele lestem a dolgokba. Lesznek izgi dolgok. De semmilyen hú de nagy spoilert nem láttam. Csak ilyen kis apróságokat. Amit egyébként a demónak egy része elspoilerezett. Mert ugye... te ne szájtól nézed a vodot. Ó, szintet léptünk, de jó. Én ott tartok, ott tartottam Nessai-nál, hogy voltak itt ezen a területen. És ugye utána játszottam vagy utána döntöttem úgy, hogy jó, akkor megveszem a játékot. Nem, hogy megnézzük a demót. És akkor utána már... és akkor utána már nem néztem, hogy azért legyen újdonság nekem is. Én nem mondok semmit. That's one small mercy. Na, köszi a kiváltást. Köszi. We won't be able to use any magic here. Another thing to worry about. As if the absence of ether didn't cause enough problems. Take away the land's life force. Varázslatot használni. Problems are all that's left. Nagyon durván néz ki egyébként. I can hardly egyébként. imagine what this place used to look like before the blight took it. I remember. Kályú emlékszik, hogy nézett ki ez a hely korábban, és gyönyörű volt. Hát, mint az egész játék. Egyébként milyen érdekes, hogy ilyen foltokban van ez a blight, nem? Legalábbis itt úgy tűnt. There it is. Phoenix Ott van Gate. Phoenix Gate. Where it all went wrong. Come on, Clive. It's time to discover the truth. Itt az ideje, hogy felfedezzük az igazságot. No, menjünk.
Jaj, nem mondanak le az emberek a kristályokról. Amúgy igen. Szia Kriszi, szia! Mi újság, hogy vagy? Jobban vagy már? Olvastam, hogy betegeskedsz. It's almost as if time had stood still. De egyébként Glamori, ott még nem tartunk. Azt hiszem, azt még nem mondta. No. It's just as I left it. Let's have a look around. Ó, értem. Értem, Kriszi. Could I have done this? Could anyone? Töröltem inkább azt az üzenetet. No para. Igen. Ez van akkor, amikor FOV-t nagyobbra. Úgy. Amikor két icon összecsap. Kriszi, kitartás neked. A munkához. What is it, Torgal? Clive. Ott a cukjás. That's him. Na futi. He's the only one who can tell me what happened. I have to know. Két év után végre újra rendesen ágyban alszom. Wow, Kriszi, az nagyon komoly. Eddig ilyen külön matracon aludtál? Hogy aludtatok? Ez tök király, hogy most már összetudtátok szerelni az ágyat. Nowhere to be seen. Értem, aha. De most már szuper. Damn it! He's like a bloody eel. What is this place anyway? Some sort of shrine? Oh, sorry. You've never been here before. This is the Hall of the Gate. The gate? Ez a kapunak a csarnoka. It's a relic of the fallen. Only the Phoenix's dominant can open it. Bukottak a relikviája, és csak a Főnix dominánsa tudja kinyitni. Joshua was supposed to... Yes. He would have stepped through this door the next morning and listened to the words of our ancestors. Would you have gone with him? No. The apodatory is holy ground. None but the dominant may enter. I and the other shields would have stood guard here and prayed for my brother's safe return. Ott őrködött volna. Where the hell did he go? Perhaps he went inside.
He couldn't have. He'd need the power of the Phoenix. A Főnix ereje kell ahhoz, hogy bemehessen oda valaki. És hát minket megáldott a Főnix. Valami egyébként minden rendben van, minden szuper. A munkában a feladataimmal rohadt jól haladtam. Egy valami volt vissza, de ezt elengedtem, meg az amúgy is csak múlt pénteki volt, szóval annyira nem vészes. Thank you, Joshua. Minden más feladat, amit meg tudtam csinálni, az készen van. Úgyhogy akkor szerintem valamivel nyugodtabban fogok elmenni szabadságra. Jó, Gramorli, az nagyon komoly. Jaj. Emlékszem, én annó megfogadtam, hogy örökké anyáik között fogok aludni. Még kis gyerekként. Let's see if this one opens. Ja, persze, igen. Could this place really be a fallen ruin? You could hardly call it a ruin. Wow. It's perfect. Like it was built yesterday. Na, hogy ugye ezekről a fallenekről sem tudunk itt sokat. Ez valami ősi civilizáció volt, és ezeknek a romjait találjuk meg, vagy ez micsoda? Aha, értem. Hát majd kinövi, majd jobb lesz úgyis. A kitartás Chrissy addig is. És van valami terved? Milyen hosszú lesz ez a szabadság? Hát... What do we do? Elvileg ez ilyen, nem? Gramorli. Fallen van. Bukott bogár. You know what to do, boy. Don't let them get away. Hajj meg, te bukott bogár. Give them all you've got, boy. De jó. Hogy? Wow, fénykardos droidika. Meg prób. Ez a... Hinnyire sokan vannak. Keep your distance, boy. Ez. There, boy. Olyan, amivel Luke is gyakorolta a harcot. Arra próbra gondolok. There, boy. Sick of Toggle. How can these things still function? How can any of this? This must be what the fallen ruins were like before they fell. Kicsit nagyobb lesz, visszakapja. Jól van, jól van. Másfél hét, az tök jó. Abból 4 nap nyaralás. Zsír. Itt is vannak ilyen bukott bogarak. Don't let them
Szerencsére ezeknek nincs olyan HP-jük. Get him! There, boy! Get him, boy! It's over. Láda! Fallen Guardian. Take a beating. Then let's give it one. Sick of Toggle. Au. Ó, sikerült beréznem. Hát nyilván sikerült beréznem. Hát mit gondolod? Nyilván direkt volt. Ow, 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 ow. Igen. Jó. Sick of Toggle. Staggered, nagyon jó. Sick of Toggle. Get him. You know what to do, boy. Vissza! Jó. Not this time. Ow. Don't let them get away. Sick of Toggle. És meg is Does van. any of this make sense to you? None. Let's find the hooded man and leave. Ez mit csinál? Mert ezt a gózot használjuk. Item? Nem? Attribute skills. Igen. Ugyanez. Jó. Arra. Igen, elnézek oldalra is, meg mögém is. Hát ha van olyan, amit nem veszek észre. Hát ha van olyan loot. Bombák! Igen, ezek robbannak. Juhú! És Gramori szerintem tudja, hogy miért mondtam azt, hogy ezek bombák és ezek robbannak.
Nessai megkérdezte, hogy bombák. És ezek robbannak? Csak ez. Joshua have had to run this gauntlet too? No. At least not that I ever heard about. I imagine the Phoenix would receive a warmer welcome. Igen, hát, hogy a Phoenixnek ezt a sok dolgot nem kellett volna kiállnia. Ezt a sok ennemit nem kellett volna legyőznie. Here we go again. Where will we end up this time? Mert hát ő ugye a Phoenix. Hell-bent on murdering us, I expect. Could the hooded man really have taken this path? We won't know until we've followed it all the way to the end. 1200 pénz. Let's keep looking. Jó. Ójaj. How tall are you? Jó. Szedd le azt. That's enough. There, boy. Staggert, nagyon jó. Don't let them get away. You know what to do, boy. Sick of Toggle. Get him, boy. Sick of Toggle. Too slow. Too slow. Ow! Jó, nem ez a próz. Hát de hallod, nem volt ez elég? Nem elég ez az enemi? Igen, droidikák is vannak itt. Arrébb! Spana. Persze! Tegert, nagyon jó. Mindjárt megvan. Kész is. Ezt kaptam? Ez nem volt egyszerű. Sok porsónom elfogyott. Give them all you've got, boy. You know what to do, boy. Look out! There's more.
Szerintem érzi, hogy ez a rendszer, ugye nem tudom micsoda, hogy mekkora a Főnix erejének a koncentrációja. El innen. Jó. Hú. Nagyon zsirály, nagyon király, hogy a láda világít. A helyére berakom ezt. Akkor miért nyílik ki az ajtó? Hát mert azért a Főnix ereje aktiválja, csak nem teljesen, szóval így félig aktiválja, úgymond a másik fele meg az, hogy itt vannak az enemik. Nem tudom egyébként, csak ötletelek. I don't like this. Hát ő elég nagy. Iron Giant. És erről egyébként egy régi mese jut eszembe. Nem tudom, hogy kinek van meg az Iron Giant című mese. Ja, hogy... kapta. Ow. Hol van Kriszi? Jó éjszakát, nagyon örülök, hogy voltál, és nyugalmas, jó alvást kívánok. Most már ugye az ágyban. Ow. Me. Not for long, it isn't. With me. You know what to do, boy. What? Segítség! Mit csinál ez? You know what to do, boy. Jó? There, boy. Jó, oké. This is our chance. Itt atomozni akar. Keep your distance, boy.
Köszi, köszi. Köszi, Kriszi. Ezt nem kellett volna elnyomni, helyette ezt. Úgy. És ezt. Elfogyott minden botin egyébként. Ó, hogy... Keep your distance, boy. Not this time. Mindjárt megvan, mindjárt megvan. Get him, boy. There, boy. Ó, hogy... Na gyere ki a fényre. This time. Így. Ah, meg is van. Hú. De miért nincs az az epikus zene? Enemi legyőzésnél. És már hiányolom. It's done. What are these creatures? And why do they keep attacking us? They're probably asking themselves the same thing. We're the ones trespassing here. They're just protecting their home. Jill, look. Is that some kind of mural? It's worth a closer look, whatever it... Mindjárt jövök.
Na halihó, visszatértem. Bocsi a hosszú szünetért. Csak meg kellett beszélni a holnapi napot. A csóri PS is kikapcsolt. Igen, szóval itt tartottunk. Jó éjszakát, Gilamori, jó éjszakát! Ó, mennyi loot. Kellene kis a pósnak. Japp, kellettek a pósnak. All right then. Dagger! Nem sok HP-je fogyott. Henye! Na, de már a felele is ment. Ow. Ow. Meg is van. És... nem pazaroltam el erre a főnyix képességeket.
It would seem this place holds even more secrets than we thought. Look out! Ja nézzük, hogy az így területre hogy sebez. Hol az enemy? Oké, ez így elég menő volt. Oké. Akkor itt már csak ez van. Lights. Well, that did something. Chat, itt vagytok egyébként? És csak lörkölgettek? Keep your distance, boy. There, boy. Over here. Meg is van. Nagyon jó. What have we here? Another fallen wonder. So, it isn't a dead end after all. Apparently not. Van egy olyan érzésem, hogy fájni fog. And look what's in it. Egyébként valami ehhez hasonló helyen voltunk szerintem a játék elején. Amikor volt a ffxvi boss fight. How old do you suppose this is? 1,000 years? More? I don't know. I've never seen anything like it before. Who is that in the middle, do you think? Some sort of god. Az ifrit lehet? Ilyen szárnyas ifrit? Nem tudom. Arra emlékeztet. Ez most Clive fejében játszódik. You're him. The second dominant of fire. Who are you?
vagy te? Te! Piszkúr! Szia! Nagyon szépen köszönöm a 100-as csírt. Szia, mi újság? Hogy vagy? Rég láttalak errefelé. What? I'm back. Joshua! Stop it! Please! Stop! Sok melló, meg a játék is sok volt. Elhiszem. Mikkel játszottál? I did this. I killed him. Melóhoz meg kitartást. Joshua chose me to be his shield. Joshua engem választott a pajzsának. Az áldását adt, és megkért, hogy biztonságban tartsam. I should have protected him that day. Aznap meg kellett volna védenem, az volt a feladatom. Clive. Joshua. I'm sorry. I failed you. Joshua died. I killed him. And I blamed another for what I did. És mást hibáztattam azért, amit én tettem, hogy bűntudatlanul kíméljem magam. Accepting it, I would lose what little was left of me. So I ran. És félt elfogadni. And now? És inkább elfutott. Are you ready to accept the truth? I am. I know it won't be easy, but it's what I must do. So that Joshua's soul can Na most már el kell fogadni azt, amit tett, hogy Joshua lelke békében nyugodhasson. Biszkut, ez tényleg nem kevés. Dead Island 2, Final Fantasy 16, Wanted, There Scars Above, elkezdileg van, és én, meg sok más indie. No matter how bitter the truth that awaits me, I will press on. Nem számít, milyen keserű igazság vár rám. Folytatom. Come, Ifrit. Show me who you truly are. Gyere le, Ifrit, mutasd meg, ki vagy igazán! Ez az, basszát! Ifrit ellen! Harcolunk saját démonaink ellen. Aha! Ez nem lesz meg elsőre. De szerintem elég nyilvánvaló. Jó.
És Biszkut, hogy állsz a Final Fantasy-vel? Végigvitted már? Au. Van némi HP mennyiségeim, úgy látom. Ouch. Oh, wow, gratulálok. Én azért meghaltam néhányszor, tehát... nekem az is nagyon sok idő volt, még megszoktam az irányítást. Még most sem megy igazán, egyébként. Az L1 a dodge, meg ilyenek. És neked hogy tetszett a sztori? Meg így maga a játék? Ja, nekem is. Igen, én is csak a... És hát én is a kört nyomtam a dodge-hoz. Ez egy gyönyörű look volt. Au. Annak még nagy a range-e. Jó. Talán most kezdem már megszokni, hogy az L1 a dodge. Ó, nem már. Kezd meg. Mire odaérek hozzá, addigra elpusz. Nincs több potim, ami baj. Ezt minden meg fogom szívni. Igen, ez fájt. Be kéne staggerölni. És az úgy tök jó lenne. Au. Ez az nagyon jó, stagger. Ezt kapja szépen.
Heszonörvés. Beletettél annak 230 órát. Wow. Nem ismerem azt a játékot egyébként. Csak hallottam róla nyilván. Au. Hogy így mondjam. Mert mindjárt megvan. Ne. Ez az. Azt hiszem megvan. De akkor ezek szerint az a játék is nagyon tetszik neked. Hogyha ennyi időt belefektettél. Phase 2. Still you deny it. Even when the truth's staring Még right mindig at you. tagadod. Még úgy is, hogy az igazság ott van előtted. Face your fears. Gyerünk live, nézz szembe a félelmeiddel. Persze! Persze! Az ő HP-je tele van. De az enyém bezzeg nincs. Aha. Fira? Igen, kaptam. Haltam. Ó, hogy... Igen, most a körrel próbáltam meg amúgy dodge-olni. Szia, NC, üdvújla. Igen. Saját magunk ellen küzdünk most. Staggered, nagyon jó. És nem tudok vele mit kezdeni. Most akarja ugye, most próbálja elfogadni azt, hogy ő ölte meg Joshua-t. Most konkrétan küzd a félelmeivel, küzd a belső démonjaival. Aha.
Meg a dodge az L1, az L1. De ezt kitalálta ki. Haló, hogy az L1 legyen a dodge. Úristen. Hát részvétem. Nem tudod átállítani? Vagy nem is akarod? I see. You'd have me learn by example. Au, au, au. Hogy? A zene egyébként még itt is zseniális, természetesen. És azt honnan kellett volna látni, hogy annak a támadásnak ekkora a range-e? Haló! Jó, staggered, nagyon jó. Igen, én is pont ezen megfontolásból nem változtattam meg ennek a játéknak a layoutját, a gombkiosztását, pedig gondolkoztam rajta, csak hát tényleg a készítők úgy akarták, hogy az L1 legyen a dodge, és akkor már úgy játszom. Hellfire, jó. Ja, amúgy... Tudom így, hogy csak tetszik. Ez nagy támadás, úgy. Au, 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 au. Jó, ez nagy baj. Au. Yeah. Jó. Szerencsére egyébként olyan de nagyon nagyokat nem sebez. Escape, eh? Nincs menekvés. It's all right. I'm done running from you. Mert eleget futott.
It's time to find out who we are, once and for all. Show yourself, Ifrit. Sokkal fluidabb a harc. Au. Sokkal élvezetesebb így a harc. That's what I got. Ifrit! Ifrit! Ez az. Phase 3. Enough. I know the truth of it now. You are not afraid. Nem tudod, Ifrit. Én vagyok. Ez nagyon epik volt. Ez nagyon jó volt. Igen, Ence azokra ugyanazt hozza be. Domináns, és az ikonra ugyanazt hozza be. Végre elfogadod az igazságot. Még mindig nem tudjuk, hogy ez a hang, ez kicsoda, micsoda. Végtelen. Arra születtél, hogy végtelen hatalmat birtokolj. Ezt fogadd el. Nem lehet, hogy maga az icon? Wow! Erre még nem gondoltam, Enci. Are you all right? Erre még nem gondoltam. Jill. Lehet egyébként, majd gondolom kiderül úgy is. Nothing. I'll be fine.
more chasing shadows. Nem üldözzük tovább az árnyékokat. The hooded man isn't here. A cukiás nincs itt, We should nem go. kell. Igen, Jill is át tud alakulni. Ő volt még a demo legelején az, aki... Ha visszaemlékszel, akkor egy jeges repülőcsaj és egy ilyen titán, ilyen földes fickó harcolt. Na, ő volt a jeges repülőcsaj. Shiva domináns egyébként. Clive, are you sure you're all right? Whatever it is, you can tell me. Biztos jól vagy? Bármit I had a hard elmondhatsz. enough time telling myself. Magamnak is nehéz volt I elmondani. awakened as a dominant of fire, right here in this castle, and I've been running from it ever since. But now I know for certain who I really am. Most már biztosan tudom, hogy ki vagyok. The second icon of fire, who killed my A tűz brother második and burned ikonja, this aki castle to megölte the a ground. fivérlemet, és porig égette ezt a várat. Én voltam, Ifrit. I took so many lives that night, Nagyon sok életet and elvettem destroyed so many more, akkor este. including yours. És még többet leromboltam a And I tiédet must is. atone for the crimes I've committed, Bűnhődnöm but kell not before I ezekért a learn the whole bűnökért. truth. How can a second icon of fire even exist? And why was I Egyáltalán hogy chosen as its létezhet dominant? a második tűzeikon? Who is the hooded man who brought us here? Ki a csukjás, aki ide hozott, és mit akar? I need to know. Tudnom kell. And since I'm still breathing, És mivel még lélegzek, I might as well akár make myself hasznossá is useful. tehetem magam. Ugye ezt mondta neki Sid. We'll find your answers. Megtaláljuk a together. válaszokat együtt. I want to learn the truth Én is too. tudni akarom az igazat. There'll be time enough for atonement when we're done. I was hoping you'd say that. I don't think I could do this without you. Nem hiszem, We hogy ezt never were tudnám one to nélkül hide ezt from the csinálni. truth, even when we were young. And you haven't changed a bit. You're wrong. I have changed. But I don't want to be that person anymore. Megváltoztam, de majd nem The akarok az a things she személy did lenni. were unforgivable. Amiket ő tett, azok megbocsáthatatlanok. And yet, they're what brought us back És together. mégis ez az, ami újra összehozott minket. Thank you, Jill. If he is here, then the disturbance I felt at the care must have been confounded. The hour is later than I thought. Mindeközben. Aha, értem, mit mondasz, igen. Tell me, who did this? Mondd Or I'll azt, see you suffer the same fate. kitette ezt, The man vagy who delivered the coffer said, he said Sid paid him. ez ugyanaz lesz a sorsod. Aki a dobozt átadta, azt mondta, hogy Sid fizetett neki. I let you run amok with the rest of your rats, and this is how you repay me? Hagytalak titeket ténykedni, és így fizeted vissza. Találd meg, hogy hol van. I'll crush him. Szétzúzom, meghúzom, kitépem a szívét. Him and all his filthy brood. Neki és a And send every last one of them bagázsának. to hell.
Yes, my lord. Tudjuk ki ez a csávó? Ő Hugo Kupka, a Titán. Igen. És mivel ő ugye domináns, ezért Dalmák köztársaságban is előkelő pozícióban van. A miniszterek tanácsadója, azt hiszem, vagy valami ilyesmi. Nem tűnik valami okosnak. És ő bele volt zúgva Benediktába. Benedikta megvan. Tegnap győztük le a szeles nőci, aki mindenkivel kavart. Stimmt. Ők ugye hegyektek, és hát most tudta meg, hogy Benedikta meghalt, és morcos. Ja, bocsajva ki nem. Nem, szerintem senci. Benedikta. Enci, és a dobozból kiugrana egy kis bohóc. Szép. Ifritövóken. Igen. Okay. So, what next? What next? Ó, és ezen belül vannak az ifrit képességek. Ó, wow. Igen, ezt láttam valakinél, ezt a képességet. Ez meg a limit break.
Tornádó jó cucc. Igen, igen. Csak gondolom ez is olyan, hogy lassan tölt be. We Mindegy, returned to his megnézzük. pool. I promised the mayor I'd talk to him again. About Lady Hannah amongst other things. Though she may be loath to leave, I can't help thinking she'd be safer with Sid too. All right. We should arrange an introduction then. Na, vissza Eastpoolba. Jó sok potit kapunk. Torgal, what is it? Nothing good, I'll wager. Come on. What happened here? És itt vannak a birodalmiak, és lemészároltak mindenkit. Oh, amit akartam. Ehelyett... jó lesz ez a... Nem is. Próbáljuk ki... Oké. Akkor nem. Harc közben nem lehet. Remember our orders? No survivors! Nyögéphajtás, nem lesznek túlélők. Who would order such a thing? Over here. You know what to do, boy. Thought you could escape. Get him, boy. Get him. Slave, and you'll die one. Nem volt itt ilyen repülő baszor? Na mindegy. Give it all you've got, boy. Kill all the ducal dogs! Ducal dogs? They were innocent people! Sick of Torgal! Get him! Over here. Majd ezt a szörgős cuccot is le akarom terelni. Valóra nem tetszik. Keep your distance, boy. Over here. Sick of Torgal! Hol varázsolgat? Anyád. Ne varázsolgassál. There, boy! Ez nem biztos, hogy most kellett volna ezt használni, de mindegy. Get him! Over here. Sick of Torgal! Get him! Sick of Torgal! You know what to do, boy.
ide. There, boy. Hogy... All must burn. The bearers and those who sheltered them. Mindenki égjen. By Empress Annabella's command. Beredek és akik menedéket nyújtottak. Annabella parancsa. Na, hogy is volt ez? Így? Haggard. Get him. Sick of Toggle. Ow. Aha. És úgy is be tudom ezt nyomni, hogyha az egyik tele van, nem kell, hogy mind a kettő tele legyen. Get him. Sick of Toggle. Not this time. Give them all you've got. Staggered, nagyon jó. De nem tudom, hogy kihasználni. De mindjárt meg is van egyébként. Megvan. Ott is van. I'm sorry, Lady Hannah. Mindenkit megöltek. You deserved so much better. All of these people did. Better than my mother. Mindenki jobbat érdemelt. We're too late. Gav. Clive. Acting on the orders of the Duchess, eh? We knew East Pole was harboring bearers. Thought they were safe enough hidden up here. Tudták, hogy itt vannak a bearerek, azt hitték, hogy biztonságban vannak. If they'd have only come to us sooner, none of this would have had to happen. Fuck! Mert csak korábban Mother always jöttek did volna. despise bearers. The way Father embraced them.
when the other nations spat on them as slaves. The way an accident of birth gave them a power that others lacked. But why kill everyone? They meant no harm. They just wanted to be free. This world judges that a crime punishable by death. Ha szabad akarsz lenni, akkor ebben a világban halálra jussod. Gav, we want to help. Segíteni akarunk. You'd got your own stuff to be getting on with. We do. But it can wait. Dolgunk várhat. In that case, we should head back and tell Sid you've had a change of heart. He was always on it yet to join us. All right. And we'd best be quick. Last I heard, he was planning another excursion. What about the villagers? Aye. Can I leave yous lot to take care of things here? Of course. We'll make sure they get a proper burial. Thank you. All of you. Eltemetik itt a falusiakat. When you're ready then. Majdnem 4 órája megy a stream. Wow. Now, rats, lead me to your nest. Ojaj. Lord Kupka has a message for your leader. If only he knew where to send it. És egyébként felmerül a kérdés ezután, hogy ez az alak vajon honnan tudta, hogy ott leszünk, hogy ott vagyunk. Nem lehet, hogy igazából a Kupka rendezte meg ezt az egészet? To Sid Solar then. We have a lot to discuss. Hogy a saját emberét öltöztette be birodalminak. És megtámadta azt a helyet. I heard Otto barking at his lot earlier. Didn't sound happy. What do you suppose it could be? Don't mind me. Just taking a quick break. This place is getting more crowded by the day. I tell myself the bustle's a blessing. There'll be time enough for quiet contemplation when I'm dead. So, did you find the answers you were looking for? Megtaláltad a válaszokat, amiket kerestél? I still don't know what to make of this. Még mindig nem tudja, hogy ezzel az ajándékkal vagy átokkal mit kezdjen. But there is one thing I can say for certain. De egy dologban biztos lehettek. Biztos I am a dominant. Domináns vagyok. Ifrit. And there is nothing I can do to change that. És azt nem lehet megváltoztatni. It is a burden I must bear until my dying day. Halálom napjáig cipelnem kell ezt a terhet. Spoken true. Forgiveness and in turn salvation can only begin with acceptance. It's a path we all must walk, no matter how colourful our histories. Okay, Sid, you once told me that you wanted to build a place where people could die on their own terms. I did. Sid olyan helyet akar teremteni, ahol az emberek saját feltételeik szerint halhatnak meg. Clive meg olyat, ahol saját feltételeik szerint élhetnek. So obsessed with death that I never stopped to consider the lives of those around me. Lives that I see now were scarcely worth living. Be they bearers or beggars, most march blindly to their end, never realizing that they too deserve a choice. És hogy mindenki érdemel választást. And I dare not turn a blind eye to their suffering any longer. Akár bearer, akár koldus. Atonement then, is it? That was the answer we found. The only one we need.
Szóval akkor vezeklés I'll be talán. expecting you both to pull your weight. And we will. És mindketten kiveszük a részünket a With a munkából. sprinkle of fire and ice, this plan of mine might just work. Egy kis tűzzel meg jéggel talán What működhet a trouble are you tervem. looking to get yourself into now? The best kind. We're going to sneak into the Imperial capital. Persze. And pay a visit to Mother. Beósolunk a fővárosba, Oriflamméba, ide, és meglátogatjuk anyut. Igen. És ez korábban történik, mint a beszélgetés. De fény. Nagyon világos. And the last of our farmholds in the eastern provinces has succumbed to the blight. Without their yield, we will be hard-pressed to fill the capital's granaries before winter. If there is a capital by then, the black creeps closer as we speak. A Blightról beszélnek, Yet you hogy... do naught but bawl and bluster. A termőföldeket pusztítja. Your Radiance? Süt a császár. If it is fertile land the Empire requires, we need but look south. Ha a termőföld kell, akkor délre kell The crystalline Dominion's holdings, we are bound by mutual accord. Theirs is a neutral state whose borders we are sworn to respect. Gentlemen, did we swear to see our people starve? Igen, és van egy terület, a Crystalline Dominion, ami semleges, és ugye ott is van egy kristály, és megegyeztek abban, hogy ez semleges marad, és kérdezi a császár, hogy és abban is arra megesküdtünk, hogy az nép éhezni fog. Nyilván jók háborúra. A nép éhezik. A népét tesszük. Népét háborúzunk. Nyilván. The gates of Oriflamme buckle at the flood of those come seeking refuge from the blight. If there is not grain enough to feed those within our walls, how, pray tell, will we feed those without? But instead of setting your minds to riddles such as these, Kevés a gabona, you lock horns alig with an enemy tudják from etetni across az the sea, embereket. sending our soldiers to the slaughter in their thousands. Lehet, itt van ebben a birodalomban van Bahamut, a sárkány ejkon, a domináns Dion, azt hiszem, az a gyerek neve, ez pedig ennek a császárnak a fia. És ugye ezzel az öreggel szülte össze Levet a Muter. Ez a Sunbreak birodalom. Ami ugye elfoglalta Rozáliát. like crones in a tea house. Nem tudom, hol a Muter. And you fancy yourselves leaders of men. Sanbreck is not without her citizens. We are but their servants. Mi a népet If their szolgáljuk. land is being wrested away, Sunbreak nélkülük semmi. it is our duty to claim new lands for them. És ha föld romlik, akkor új földet kell szerezni a népnek. That is exactly what I Szóval mean. háború. It is time we expanded Meg our hódítás. dominion. Ideje terjeszkedni. This is the will of great Grieger. Az Istenek akarják. There will be uproar. Then we must find a way to distract the citizenry. But how much will that cost? And what of our legions? Shall we raise the furs? Well, someone will have to contend with the Dalmex. I will not keep you. You all have much to do.
Nem látják Where is jól. my son? A The háborút. Lord Prince is currently garrisoned at the Strait of Arthur. If it please you, I can send word requesting his immediate return to the holy capital. That won't be necessary. Tell him instead to see to his wounds. Bahamut's strength will be needed again soon. As you command. I must have misheard. You Biztos mean to rosszul tell me hallottam. that the mother crystals are the reason the world is dying? Hogy az anyakristályok miatt pusztul a föld, I a have been világ. called that on occasion, but no, not today. We've all seen it firsthand. Empty wastes where once were green meadows. Pusztaságok, Land ahol drained so egykor dry of its ether, not even the rats. zöld legelők voltak. Most már nincs ugye éter, amit ez az életerő, életenergia, még patkányok sem maradtak. But where was it all going? I spent years searching for an answer until I saw it standing right in front of me. There, in the self-same crystals, we look to for their so-called blessing. Ezekbe a kristályokba ment az íter, amiknek az áldását kerestük. All right, listen. Take this crystal. Vegyük How does ezt it a allow us to kristályt. conjure magics? Hogyan varázsol ez a kristály? Válasz pedig az, hogy a levegőből veszi el az ítert, az életerőt. Ez By a drawing kristály. ambient ether from the air. Az a picike. And where do these crystals come from? És ezek a kristályok honnan jönnek? That's easy. They're mine from the Az mother a crystals. kristályból. They're one and the same. Although admittedly Egyes this here ugyanaz. fits more easily in the pocket. But the mother crystals are massive. Some as large as mountains. So you see the problem. Imagine just how much ether can be drawn by something that size. És egy hegyi méretű kristályban That's where it's all mennyi going, életerőt right? von el a világból, can't azért, hogy az emberek varázsolhassanak vele. És ez a blight, ez az a fekete pusztulás, fertő, métej, ami miatt elpusztul a világ. Mert hogy az emberek varázsolni akarnak, kristállyal varázsolnak, de a kristály úgymond varázserőt pedig az életből szedi. És ha az emberek túl sokat varázsolnak kristállyal, akkor túl sok életet emészt fel a kristály. És pusztul hal a világ? Illetve a császár is rendelkezik Eikonnal, nem? Hát, nem hiszem egyébként. Oké, alapból minden ilyen elemnek egy Eikonja van. A tűz valami miatt kivételes, mert 2 Eikonja van. Fogalmunk nincs, hogy miért. Aztán franc tudja, kiderülhet, hogy másnak is van 2, nem tudom. De itt a császáréknál, ugye a császárnak a fia a domináns a Bahamuttal. Bahamut dominánsa, ugye a sárkány. We are taught that the mother crystals are divine. Úgy tanították, hogy az anyagkristályok isteniek. For centuries, nations have fought and fallen for want of that gift. És évszázadokon át az emberek ezt az ajándékot Who keresték. says they didn't? Maybe the truth was inconvenient. Inconvenient to whom? És lehet, hogy az emberek észrevették, csak kényelmesebb volt félrenézni és ignorálni. The gods themselves? So now you want to do something about the crystals? Szóval akkor a kristályokkal akarsz tenni valamit. We're not helping bearers and dominants anymore. I didn't say that. I made a promise and I Jól van, intend to Enci, jó éjszakát!
But if we continue Jó down this pihenés, path, mindjárt megyünk mi is egyébként there's only one cinematik fate után. that awaits the realm. And we can't very well set our people free if they're all lying dead in a blighted ditch. Not if we want to create a place where they can live. Szóval, hogy előbb a földet kell megmenteni, amiben aztán szabadon élhetnek az emberek. Mert oké, ez egy jó dolog, hogy mi megmentjük a bearereket, meg az embereket, hogy felszabadítjuk őket. De ha közben elpusztul a világ, akkor ők hol tudnak élni? Szóval ez a prió, hogy a földet megmentsük. They're on terms anyway. Sort of defeats the purpose. So, if we have to bring the old world crashing down in order to build us a new one, El kell pusztítani a régi világot, hogy egy újat építhessünk. what say you? Are you with me? El kell pusztítani az anyakristályokat. I suppose it's about time I repaid your faith. You could have just said aye. But it's nice to have you aboard all the same. What have I got myself into? I'm going to need more than a few potions for this. Innen fogjuk folytatni legközelebb. Ami jövő héten lesz. Hú, de nagyon-nagyon elfáradtam. Azt a mindenit. 4 óra. Rég volt már ilyen hosszú stream. De jó volt. Jó volt játszani. Igen. Szóval, köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm az aktivitást és a lörkölést is. Megyek, vacsizok, meg alszok, meg zuhanyzok, és igen, na, tudjátok. Dodi, nagyon-nagyon szépen köszönöm a feliratkozást így a végére. A stream végére ide tudtál érni. Nagyon szépen köszönöm. Mizu, hogy vagy? Mindig elmondom, hogy stream legközelebb jövő héten lesz. Holnap ugye Rammstein koncertre megyek, aztán pedig nyaralni. Jövő hét csütörtökön jövök haza, és ha akkor lesz energiám, akkor még péntek, szombat, vasárnap valamelyikén lesz stream. Hát csak bekukkantottál, jól van, örülök neki. Akkor jó éjszakát neked, jó éjszakát mindenkinek, megyünk is aludni. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!